Sziasztok, Szlam vagyok, és ez itt a 20. része az Interactionsnek a Plastic Minecraft szerverem, és hát csinálni fogunk itt, ez egy kompresszor, macerátorba bedobjuk ezt. Hogy dolgozza? A macerátor az úgy dolgozik, hogy gőzzel ledolgozza, és azért nem működött nekem ez az egész, ott nem tudok átmenni, mert itt hátul ezeket a lyukakat üresen kell hagyni, mert amikor végez, akkor a elhasznált gőzt azt itt engedi ki. Ha ide blokkot teszel, nem működik. Puff, így. És nem menj közel hozzá, mert az fájni fog. A másik, amit fontos dolog, hogy... Hol vagy? Hogy kell neki faszén. Mert akkor működik. De föl kell fűteni, tehát folyamatos ellátás kell ahhoz, hogy jól működjön. Így a harmadik, meg hogy megvannak a firebrickek, ki is vannak égetve. Úgyhogy meg lehet csinálni belőlük a 32 akármit, amit úgy kell csinálni, hogy aha. És hová kell rakni? De valószínűleg nem, hogy máshová kell rakni. Az a baj. Aha. Jobb felső sarok. Az sem. És egy Steelhammer? Sem. Akkor még kell valami hozzá. Creosote oil. Ó! Hát az más. Itt mi van? Water. Shift bal click, mert azt már így, és a creosote oilt pedig water bucket, azt meg tudjuk oldani. Bal click. Így. Megpróbáljuk azért malettet elhasználni, jó? Minél csak ennyi. Ennyi volt benne a durability? Ezek szerint, akkor próbáljuk meg, hogy berakjuk ezt. Jaj, ezt meg nem lehet oda berakni. Ezt hogy csináljuk egy ilyen kalapácsot? Mondom, ezt a kalap stick, meg két cobblestone. Cobblestone-unk van. Stickünk nincs, 3 darab kell. 1, 2, 3. Hát jó. Elfogyott. Az a jó benne, hogy nézzétek csak, Castrinor, tehát ő azért elég rendes mennyiségben gyárt, például a vasból, tehát az a Yellow Lemonite-ból például 8-at csinál egy orból, ami azért határozottan jó. Most megkreozatolja problémáink vannak.
és átmentem a kapun. Ennyit bénázni. Megvan 32 firebrick, és most jönnek az ilyen dolgok, hogy nekünk vas kell. Mert ugye az van, hogy mi most a Blast Furnace szeretném megcsinálni. Csak azt nem itt kell, hanem nem is itt. Metallurgy-ba, itt. És ez kell hozzá, ahhoz egy iron plate, 2 screw-nk van, iron rod, az pedig csavarhúzó és egy ingot. Nem, egy reszelő és egy ingot. Hogy lehet visszalépni ebben? Nem tudom. Úgyhogy viszonylag egyszerű lesz. Mert hogy nekünk van a reszelőnk valahol. Nem, ez egy screwdriver. Tehát csavarhúzó. Itt van iron screw például. Nem is egy. Na nézzük, file. Gyakorlatilag 2 plate kell. Akkor vasból tudunk csinálni egyet, igaz? Meg egy stickből. Ott van, hogy nem alloy smelter, hanem forge hammer. És az van, hogy ő 3 darabból csinál egyet. Vagyis 2, bocsánat. Tehát 50%-os hatékonysággal dolgozik. Annyival extrába cucca. Na. Csak elmondom, hogy mit akarok. Valamit kipakol. Veszünk egy sticket. De ez volt a file. És ez meg a screwdriver. Oh. Hát így jártunk. Jó van. Nem baj. Rodból kell 2 darab, ha jól emlékszem, de lehet, hogy 3. Mindjárt megnézzük. 3 darab kell. Így. Stone rodot kivesszük onnan. De jó, hogy volt iron rodunk is, mi? Jó, hogy odafigyelek. Miben vagy file kell oda, és nem pedig screwdriver? Screwdriver kell oda. Érdekes. Egyébként tök lassan töltődik, valószínűleg azért, mert hogy egy darab az egyet tud ellátni, ehhez képest elég sokan, aminek működnie kéne, és berak, kivesz, és megvan.
Blast Furnace. Ami azt jelenti, hogy ez kész van. Hát ezt most én nem fogom kivenni. Viszont a Blast Furnace-t azt valahová föl kéne építeni, és hely az kezd fogytán lenni. Mi lenne, hogyha azt ide föltennénk egy fákját, és mondjuk ide leraknánk. Mondjuk legyen inkább ide. Olvassuk el, mit írnak róla, jó? Blasphemous. A legfelső layerre is üreges. Nézzétek meg, layer 4, középen van egy üreg. Érdekes. És kell még egy. De jó. Mázdi. Komolyan, az a mázdi, hogy előrelátó voltam, és a 32. És működik. Okés. Tudunk steel csinálni. Van elég ironunk. Azt pedig azt tudjuk csinálni, hogy hát most nincsen izénk ilyen tartályunk. Azt mondja, hogy Iron Dust. Próbáljuk ki. És van Stone Dust. Na nézzük csak, van itt egy olyan, hogy amit még meg akartam csinálni, mert nagyon fontos lenne, az az, hogy ezt felvesszük itt a jó dolgokat, és mondjuk ezt a prekentését bedobjuk a többihez. Kováld azt az állapot, ez nem fontos, és ide pedig bedobjuk ezt. Jó, akkor az van, hogy van itt egy Stone Dustunk, amit a macerátorral csináltam, megmaceráltam, és viszont azt meg az lehet, hogy ugye volt itt a Light Concrete-os dolog, és a Light Concrete-os dolog, ez egy Fluid Solidifier, konkrétból lehet, vagy Light Concrete Cobblestone kiégetésével, de a Light Concrete az pedig a Forge Hammerrel lesz. Aha. Na nézzük csak. A Light Concrete az meg Stone Dust, Water, de ehhez a mixer kell, hogy ebből valami is legyen. Clay Dust és Stone Dust. 3 darab Stone Dust. Akkor még egy Cobblestone be kéne dobni. De a lényeg az, hogy a macerátor már ezt meg tudja csinálni. Jó, hát ez nagyon lassan fogy mind a kettő. Cserébe nem is túl gyors a rendszer. Ő hogy van? Megállt a tudomány, mert elfogyott a láva. Most már nincsen más választás, mint hogy vesszük ezt. Kesztyű a kezemen, jól van, azt ellenőrizni kell.
Csak fogy a durability a kesztyűnek is. És akkor ég kifelé. A vasért. És akkor tudunk csinálni egy újabb crucible-t. Nem, cauldron-t. Ugye? Cauldron-t. Cauldron-t. Hát ez ilyen wrought iron plate, meg nem tudom miből lesz a wrought iron. Hogyha ilyen wrought iron dust, plasma arc furnace. Hát, hogyha vasat beledobok tűzbe. Próbáljuk ki. Ja, de ahhoz először vasnak kéne lennie. Hétszer 2 az 14-nek kell lenni. Én is jó nagy lökött vagyok, mert ugye 3-ból lesz 2, most hogy már van a hammer. Ja, ez már kész van. 3-ból lesz 2, ugye? Steam Forge Hammerrel. Tehát azt mondja, hogy 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3, 6. Megvan a 8. Nem. Ó, és nem így kell. Azt ciki. Akkor hogy kell? Ja, kell a középre egy kalapács. És lehet érszet mosni újra. Oké. Ja, amit elfelejtettem. Bal klik. Jobb klikkel lehet végig ellenőrizni, ami a hátizsákodban van. Illetve így a ládát. Hehe. Tényleg cauldron az működik, azt használtuk? Szerintem nem. De. Jó van. Na, akkor ez is megvolt, és ami nekünk kéne még, ugye a like konkrétot még mindig nem tudjuk, pedig már azt hittem, hogy eljutottam arra a szintre, de nem. Így. Van ilyen, akkor tudok Arcane Stone csinálni. Meg tudok Runic Matrixot csinálni, és akkor tudunk mindenféle ilyen nagyon durva mágiákat létrehozni. Nem jó.
Nem jó ezzel a mágiával játszani. Én mondom nektek. Az még normál esetben is egy ilyen modcsomagban meg halál. Így. Viszont a gőzgépek sorozatból még hiányzik nekünk a Stream Extractor, ugye, ami tud extrahálni nekünk mindenféle dolgot. Ó, várjatok, ez kész, a Primitive Blast Furnace, ugye? No task. Így fejezd be, ha tudod. Jó van. Szóval azt mondja, hogy Metallurgy, igen, és kell Steel Ingot. A Steel Ingothoz pedig az kell, hogy először is legyen vasunk, ami most már van, meg legyen nekünk kókunk. Koalkók, egy darab van. Hát nem tudom, hogy ez hogy fog működni, meglátjuk, jó? Azt mondják lassú, reméljük sikerül megcsinálni. Fogalmam nincs. Mindjárt megnézzük, hogy a Steel-lel Steel-t hogy lehet előállítani. Nem Dark Steel, te. Szimpla Steel. Crude Steel. Steel ingot. Oké. Ez. End Steel, Dark Steel, mit tudom milyen Steel. És a Blast Furnace-nek nincsen receptje a nejében. Így kell. Oké. Tiny pile of dark ash. Jó van. Na, a két steel ingotos recept is kész lett. Az egyik az ez volt. Kapunk egy Tomium Pickaxe headet, egy vákumtyúbot, meg egy breakfast burritót. És mi volt ez? Tiny pile of carbon dust. Tiny pile of coal dust. Hát ez nem olyan nagy ördöngőség, mert szerintem hogyha egy ilyet ilyet nem lehet szétszedni. Mindjárt megnézzük, hogy kell azt. Hogy ebben működik. Seared brick. És nem fér be. Ide se fér be. Jó van. Jó, kipakolás. Burrito. Rájöttem, hol lehet megnézni a Nutrition-t. Valamilyen elfelejtettem, tehát nem szúrtak ki a szememet, hogy benn vagyunk, benn van az inventoryba. Block of Coal Cloak. Az kemény. És kiraktam. Kém.
miért nem lehet? Ja, ez már az Infernal Furnace meg a többinek a dolga. Jól van. Basic macerátor. Hát nekünk egy előre gőz macerátorunk van. Itt meg no task. Ó, de bugos még ez a játék. Így. Steel. LV Machine Hub. Tin Cable. És steel plate-ekkel kell körbevenni. Egy wrench kell a közepére. Hát az még elég sokat kell gyártani. Kókot azt vagy a koalt azt egyből beégeti. Jó van. Na, akkor merre tovább? Steam extraktor kéne. A Steam extraktorhoz megint kell egy brush plate, vagyis 2 darab. Ahhoz viszont sajnos nincs elég brushunk, hogy csinálni kell. Amihez pedig kell copper, meg hely. Mert nincs elég helyünk. Hely, de nincsen helyünk. Mert ugye ahhoz kell ásó 5 darab, hogy ezt meg tudjuk csinálni. Na, hogy állsz te? Elfogytál? Akkor maceráljad ezt. Na, azt mutasd meg nekem, hogy mi tehetünk. Burrito, azt beraktuk. És most a nutritionál, a fluidból nagyon kevésünk van, úgyhogy lehet, hogy egy fluid szalátot össze kéne dobni, de hát nem nagyon vannak fluidjaink. Majd később. Koalkók. Jól van. Nem üres kézzel kell? Na mindegy. Részletkérdés, annyira nem fontos. Kell nekünk ásó. 4 van benne, tehát akkor 5 darab abból lesz 20, ugye? Megvan. És akkor 4. Ugye? Mert a alchemical őt azt úgy hozzuk létre,
Nem, az mihez használjuk fel, akkor próbáljuk meg az erret. Szóval úgy hozzuk létre, hogy 5 kell olyan, meg egy copper. 5. És akkor 5x4 az 20, és az oszt a 4-jel. Na, elméletileg ennek jól kell működnie. Mielőtt nagyon belekezdenék a kapálózásba, illetve csak rá kell húzni az egeret, és már be is szkenneli. Jó tudni. Jó van. Dobáljuk. Jobb felső sarokban látszik, hogy mennyi a vis az adott csánkon, és a lila rész fölötte meg azt mutatja, hogy mennyi belőle a ilyen tanúszennyeződés. És azért próbálom úgy kihozni, hogy ne legyen maradék benne a tartályba, mert az mind ilyen szennyeződésként végzi. Ennyi. Csak 3 kell. Forgehammer. Megvan. És mi kell még? Bronz kellett, ugye? Plusz accessorit, plusz tin. Ennyi accessorit volt? Azért ott is van még tin. Kicsit furán pakolja a rendszer. Most jön az, hogy ha abból a pár teamből ennyit csinált, akkor mi lehet a többi? Mossuk ki. Megvan, ki van mosva. És ha meg lenne a kalapács is, akkor hat darab kell, az oszta 2-vel az 3x3 az 9, ugye? És 4-esével tudom csinálni. Tehát akkor 12 lesz, az 3 darab ebből. Na, ez így egész jó. Oké, és akkor ahhoz, hogy megcsináljuk az utolsót, ugye kell neki egy Steam extractor, egy bronze hull, meg egy rakat pipe, de a pipe az megint csak bronzból van. Ahhoz megint 6 plate kell. Akkor 2-vel le kell osztani, az 3. 3x3 az 9, de az előző 12-ből megmarad ugye 3 darab, tehát csak 6-ot kell csinálni. Ja, várjál, csőről van szó, és abból 4 darab lesz, de van 2 csövünk tartalékba. És azt pedig ide fel tudjuk tenni ezt a valamit a végére. Sticky piston és glass. Na, akkor glasszunk az még van, a sticky piston pedig azért viszonylag könnyen el tudjuk készíteni. Cobblestone. Igen, kell hozzá 1 darab iron.
pont 3 darab plankünk van fölöslegbe. Nem osztható 3-mal, csak a 21. Valamit elszámolhattam. Mit számoltam el, srácok? Mindegy. Annyira nem fontos. Kalapács. Bronzhull. Így, és a szemreszelők kell oda. Még csövek. És akkor végeredményhez pedig az kell, hogy ez. Piston ide. Egy glass ide. És csövek ide. Ó, de jól nézett ki. És a maradék cső ide. Így, ne? Steam extraktor. És már is tudod extrahálni. Így, ne. Tök jók vagyunk. Rendben. Ott tartunk, hogy gyakran Bronze Age-ben ezeket tudjuk lecraftolni, és ezek használatosak az LV Age-ben. Ugyanúgy MV. És az MV Age-ben tudjuk lecraftolni ezeket, és az MV Age-ben ezek használatosak. Érdekes. És akkor végén el lehet jutni az UV Age. Az LV, MV, High Voltage, EV, IV, LUV, ZPM Age. Csillagkapu is van benne. UV Age. Gallium. Na hát. Jó, hát ez nem a mi életünkben lesz már szerencsére. Kicsit szerencsére. Oké, és elpakoljuk. Így. Viszont ma az időnk végére értünk, úgyhogy én elköszönök. Nem tudom, hogy lesz-e még következő rész, meglátjuk. Egyenlőre azt mondom, hogy nem. És de ha lesz valamilyen csoda folytán, akkor úgyis találkozunk a következő alkalommal. Úgyhogy legyetek jók, tanuljatok sokat, játszatok sokat, ne felejtsetek el feliratkozni, és várok titeket a következő alkalommal is. Sziasztok!